Szeretettel köszöntelek ebben az ismertető videóban, ahol egy különleges természetes kincset mutatok be neked, ez pedig nem más, mint a ganoderma gomba. Mi is az a ganoderma? Egy gyógygomba, ami már több ezer éve használnak, főleg Kínában és Japánban. A hagyományos keleti gyógyászatban az egyik legnagyobb becsben tartott természetes szer. Nézzük, mik a fő tulajdonságai. Immunerősítő, segíti a támogatja a szervezet védekező képességét, gyulladás csökkentő, csökkentheti a gyulladásokat a testben, antioxidáns, védi a sejteket a káros hatásoktól, adaptogén, segít a stresszkezelésben és egyensúlyba hozza a szervezetet is. Májvédő, támogatja a máj egészségét és méregtelenítő működését. Ezen kívül mire lehet jó a ganoderma? Például fáradtság, kimerültség és stressz csökkentésére, allergiás panaszok enyhítésére, vérnyomás és koleszterin normalizálására, az alvás minőségének a javítására, illetve krónikus betegségek, mint például cukorbetegség vagy aszma kiegészítő kezelésére. Egyre többen használják világszerte, mivel természetes módon támogatja a szervezet működését. Fontos tudni, hogy a ganoderma nem gyógyszer, hanem inkább étrendkiegészítő, így komolyabb egészségügyi probléma esetén mindig érdemes az orvost tájékoztatni, hogy mi fogyasztjuk ezt a csodaszert. Ha viszont szeretnéd természetes módon támogatni az egészséget, a ganoderma egy egészen jó választás lehet. Köszönöm, hogy meghallgattál és velem tartottál.